Sziasztok! Ez itt a Szilárdságtan 2-höz tartozó oktató videó. A mai videóban az ellendülő keretekhez kapcsolódó feladatot fogunk megoldani. Először is tekintsük át, hogy mik is ezek az ellendülő keretek. Vagyis, hogy mik a számolás lépései egy ilyen feladatnál. Először meghatározzuk az ellendülés helyét, irányát, illetve fogszámát. Miután ez megvan, utána tudjuk, hogy a tartó el fog valamerre lendülni, megtámasztjuk az eredeti tartónkat, úgyhogy egy fix tartót kapjunk, majd erre a fix tartóra tesszük az eredeti terheket, és ebből meghatározzuk a crosszolás segítségével a fix ábra vagy a fix tartó nyomatékábráját. Utána a szuperponálással a nyomatékábra segítségével meghatározzuk a megtámasztás helyén ébredő erőt. Ez lesz a T0 erőnk. Utána T0 irányával ellentétesen ellendítjük a tartót, és szintén crossolással kiszámoljuk a T1-es erőt, ami szintén a megtámasztásnál ébred. Ezután az egyensúlyi egyenletekből meghatározzuk a C szorzó tényezőt. Majd mindezek után megrajzoljuk a végleges nyomatékábránkat, ami az ellendített tartó és a megtámasztott tartó nyomatékábrájának lesz az összege. Íme itt egy tartó, amit először megvizsgálunk, hogy milyen terhek esetében fog ez egyáltalán ellendülni. Vegyünk például egy ilyen terhet. Erre a teherre a tartó vajon el fog lendülni? A válasz az, hogy nem, nyilván, mivel az A támasznál van egy függőleges irányú megtámasztás, ami ellehetetleníti a tartónak az ellendülését. Na de mi van akkor, ha még egy ilyen terhet kap a tartó? Hát akkor már el fog lendülni, ebben az esetben jobbra, mivel ugyebár itt kéne lennie egy támaszerőnek ahhoz, hogy megtámassza ezt a tartót a vízszintes irányú ellendüléssel szemben. Jaj. Most rakjunk a tartóra egy megoszló terhet az egyes rúd mentén, például ide, legyen ennek a nagysága 12 kN per méter. És számoljunk végig ezzel egy feladatot. Na most ugye erre a teherre a tartó szintén egy egyszeresen ellendülő keret lesz, jobbra fog ellendülni. És tudjuk, hogy az SRI az minden rúdnál állandó 5×19 kN/mm. Na most, tudjuk, hogy úgy oldunk meg egy ellendülő keretes feladatot, hogy először is megtámasztjuk a tartót úgy, hogy ne tudjon ellendülni. Na most, ahhoz, hogy ez a tartó ne tudjon ellendülni, a C ponthoz kell rakni egy ilyen kis vízszintes megtámasztást. Most ezt a megtámasztott tartó nyomatékábráját fogjuk meghatározni. Először is, ahhoz, hogy meghatározzuk a nyomatékábráját, ezt a crossolás segítségével fogjuk megtenni, hiszen ez egy statikailag határozatlan szerkezet, így a crossolás lesz segítségünkre. Először ehhez meg kell állapítanunk az elfordulási merevségeket minden rúdba, minden csomópontba befutó rúd esetében. Ugye a K1B, vagyis az első csomópont, vagy a B csomópontnál az első rúd elfordulási merevsége, az ugye a cross táblából tudjuk, hogy mivel ez egy mindkét oldalán befogott csomópont, vagyis az egyes, az egy mindkét oldalán befogott rúd, bocsánat, akkor megkeresik a cross táblában, hogy annak az elfordulási merevsége az 4EI per a rúd hossza. Itt a rúd hossza 4 méter, tehát 4EI per 4.
A B csomópontba befutó kettes rúd elfordulási merevsége az szintén ugyanez lesz, mivel az is mindkét oldalán befogott csomó, vagy befogott rúd, és ugyanúgy 4 méter a hossza, tehát az is 4 EI per 4. Ezek után megnézzük a C csomópontot. A C csomópontban van egy kettes rudunk, ami befut. Ugye ezt az előbb megállapítottuk, hogy mindkét oldalán be van fogva, és 4 méter hosszú, tehát ugyanígy 4 EI per 4. Ezek után már csak a C csomópontnál a 3-as rúdnak kell ezt meghatározni, ami pedig szintén mindkét oldalán, a 3-as rúd szintén mindkét oldalán be van fogva, és szintén 4 méter hosszú, szóval szintén 4 EI per 4 lesz az elfordulási merevsége. Ebből meghatározzuk ugye az egyes csomópontokba befutó elfordulási merevségek összegét. Hát itt, ha úgy nézzük, ez 2, itt ez szintén 2 EI, természetesen. Majd ezekből meghatározzuk a nyomatékosztókat. Ugye tudjuk, hogy egy adott csomópontban az oda befutó rudak nyomatékosztójának összege az 1. És ugyebár a nyomatékosztók az egyes rudaknál az elfordulási merevségek arányában határozhatók meg. Tehát az B csomópontba befutó egyes rúd nyomatékosztója az úgy részesül a B csomópont nyomatékosztójából, hogy 0,5 lesz, mivel ebbe a csomópontba 2 rúd fut be, és mindkettőnek ugyanannyi az elfordulási merevsége, tehát a nyomatékosztó az fele-fele. Ezért az L2B az is 0,5 lesz, és hogyha ezt összeadjuk, akkor ugye 1, tehát ez valószínűleg helyes. Ugyanez az eset a C csomópontnál is. A kettes rúd C-nél levő nyomatékosztója fél, és a 3-as rúd C-nél levő nyomatékosztója szintén fél. Ha összeadjuk, ez is 1, tehát valószínűleg jól jártunk el. Na most, miután meghatároztuk a nyomatékosztókat, már csak ahhoz, hogy elkezdhessük a crossolást, ugyebár meg kell határozni a kezdeti nyomatékokat. Itt csak is az egyes rúdra hat erő, tehát csak is a B csomópontnál lesz az egyes rúdnak egy kezdeti nyomatéka. Jelöljük ezt M1A-val, és ezt ki tudjuk számolni, ugyebár, hogy egy 12 szer a Q, szer a rúdhoz a négyzetem, ami ebben az esetben egy 12 szer 12 kN per méter szor 4 méter a négyzetem. Ez jó barátok között is 16 kN méter. Még meg kell állapítanunk, hogy ez vajon merre is forgatja a rudunkat. Jaj, bocsánat. Ez az A-nál lévő nyomaték, amit most kiszámoltunk, de mivel ez a rúd teljesen szimmetrikus, ezért ugyanez lesz a nyomaték nagysága a B csomópontnál is, csak ugyebár a mínusz egyszerese, tehát ez a 16 kN az mínusz 1B vel egyezik meg.
tehát az M1B az mínusz 16 kN per méter. Most már mindent tudunk, így elkezdhetjük a crossolást. Felrajzoljuk a kis tartónkat, és felírjuk az egyes rudakra a nyomatékosztókat. Ugye itt egyszerű dolgunk van, mivel minden azt alapítottunk meg, hogy a nyomatékosztó az 0,5. Ezt felírjuk. Majd pedig, ugyebár, ahol van kezdeti nyomatékunk, azt szépen felrajzoljuk a rúdra. Itt ugye megállapítottuk, hogy egyedül az egyes rúdnál a B csomópontban van egy mínusz 16 kN nagyságú nyomatékunk. Itt természetesen nincs semmi. Így hát innen kezdjük a crossolást, ahol tudjuk, hogy mínusz 16 kN nyomatékunk van. Ahhoz, hogy ezt ellensúlyozzuk, a B csomópontban ezt a nyomatékot, ahhoz mindkét rúdnak fel kell vennie ellensúlyozni kell ezt az adott nyomatékot a nyomaték osztójuk arányában, mivel itt mindkettőnek 0,5 a nyomatékosztója, így ezt a 16-osat fele-fele arányban veszik fel, tehát mindkettő 8 kN nyomatékot fog kapni. Utána a crossolás szabályai szerint, mivel ez egy két oldalán befogott rúd, a kettes, ezért a C csomópont megkapja a B csomópontnál a 8 kN felét, tehát 4 kN-t. Utána ezt a 4 kN-t fogja ellensúlyozni a 2-es és a 3-as rúd, szintén a nyomaték osztójuk arányában, ami itt fele-fele, tehát ezt is a 4-et fele-fele arányban kapják meg. Jaj. Tehát -2 lesz a bennük ébredő nyomaték. Utána ide húzunk egy vonalat, utána ennek a felét átvisszük vissza a B csomópontra, az -1, ez szintén fele-fele arányban viselik a rudak, majd ennek a felét is átvisszük ide, az 0,25, ez szintén fele-fele arányban viselik, szóval 0,15, 0,125, 0,125. Ez már talán, ez mínusz természetesen, bocsánat. Ez már talán elég sok tizedes jegy ahhoz, hogy abba hagyhassuk a crossolást. Elég apró. Ilyenkor az egyes rudaknál összesítjük a kiszámolt nyomatékokat. Itt ugye azt kapjuk, hogy -16, meg 8, meg 0,5, az -7,5. A kettes út B csomópontjánál ez 8, -1, meg 0,5 az +7,5. Ugye, hogyha jól jártunk el, egy csomópontnál, ha összeadjuk a nyomatékokat, akkor nullát kell kapni. Itt, hogyha összeadjuk a -7,5-öt meg a +7,5-öt, akkor nullát kapunk, tehát ez valószínűsíthetőleg jó megoldás. Itt szintén összeadjuk 4, meg -2, meg 0,25, meg -0,125, az lesz plusz 2,125. Itt pedig a -2 meg -125, az -2,125, és itt is, hogyha összegezzük ezt a két nyomatékot, akkor bizony nullát kapunk, tehát valószínűleg a számolásunk helyes. Még nem végeztünk a crossolással, hiszen ki kell számolni a befogásoknál ébredő
nyomatékot. Ugye ezt mindig úgy tesszük meg, hogy az egyes rúd az egy két oldalán befogott rúd, így a befogás mindig megkapja az adott felső csomópontban ébredő nyomatékok felét. De ezen van egy 16 kN-es kezdeti nyomaték, amit ugye itt kiszámoltunk. Ezt rárakjuk erre az A megtámasztásra, vagyis A csomópontra. Aztán pedig itt a crosszolásból mindig lehozzuk a nyomatékok felét, tehát ő is kap 4-et a 8-ból, a 0,5-ből pedig 0,25-öt. Ezt összegezzük az adott csomópontra, és azt kapjuk, hogy 20,25. Az A csomópontnál ébredő nyomaték. Ezt eljátszuk a legfelső csomópontnál, a D csomópontnál is. Arra nem raktunk kezdeti nyomatékot, tehát az csak az első crosszolásból kapja meg a -2-nek a felét, ami -1, utána a -125-nek a felét, ami nem más, mint -0,0625 tizedszázadezred tízezred, és ezt fogjuk összesíteni. Ami nem más, mint -1,0625 tízezred. Na most még itt annyit tegyünk meg, hogy vizsgáljunk meg, hogy mit is jelentenek ezek a pluszok és mínuszok, amiket ide írtunk. Ugyebár tudjuk, hogy ha a támasz felől nézzük a nyomatékot, akkor az óramutató járásával megegyezőek azok a negatív irányok, az óramutató járásával ellentétesek, azok pedig a pozitív irányok. Ez van akkor, hogyha a támasz felől nézzük. Viszont itt pont, hogy a rudak felől nézzük, tehát itt ezek a mínuszok más fognak jelenteni. Amennyiben a rúd felől nézzük, például itt van ez a csomópontunk, itt van a befogás, és itt van a rudunk. Hogyha a támasz felől néznénk, tehát ide szeretnénk felrajzolni ezt a nyomaték irányt, akkor tudjuk, hogy a mínusz az az óramutató járásával megegyező, tehát ebben a támaszban egy ilyen irányú nyomaték ébredne. Innen egyébként látszik már, hogy ez egy fölülhúzott rúd lesz, de hogyha ezt a mínuszt az rúd irányába szeretnénk meghatározni, akkor pont, hogy az óramutató járásával ellentétes lesz a negatív, tehát a rúd felől nézve ez egy ilyen irányú nyomatékot eredményez, ez a mínusz. És ugye szerencsére itt mindkettő azt adja nekünk, hogy a rúdnak a bal oldala lesz a húzott. Ez támasz meghatározásnál még egész könnyű, mivel itt a támaszból vissza tudjuk számolni, hogy melyik oldala lesz a húzott, de például, ha már ilyen köztes csomópontunk van, akkor ez már kicsit érdekesebbé válik. Ugye, ha itt felrajzoljuk a rudunkat, ez a rudunk ennél a csomópontnál, akkor ugye itt a fenti részben mínusz 2,125 kN nagyságú nyomaték ébred. Ez negatív, és az előbb ugye azt tanultuk, hogy ha a rúd felől nézzük,
akkor a negatív az az óramutató járásával ellentétes nyomaték. Tehát egy óramutató járásával ellentétes irányú nyomatékot kell rajzolni, ami ugyebár egy ilyen irányt jelent. Itt már látjuk, hogy itt ennek a csomópontnál a jobb oldal lesz a húzott. A másik, a bal oldali rúdnál pozitív nyomatékunk van, tehát a pozitív akkor az óramutató járásával megegyező, amennyiben a rúd felől nézzük. Ami pedig nem jelent mást, mint egy ilyen irányú nyomatékot, és itt is az alsó oldal lesz a húzott. Megnézzük a kövi csomópontnál ugyanezt. Itt van, itt remélhetőleg már gyorsabban fog menni. A jobb oldali rúdnál plusz, tehát óramutató járásával megegyező, a felső oldala húzott, a másiknál mínusz, tehát óramutató járásával ellentétes, bal oldala húzott. Lent pedig van egy pluszunk, tehát itt van a rudunk, és akkor tudjuk, hogy a plusz, ha a rud irányából nézzük, akkor óramutató járásával megegyező, tehát ez egy ilyen irányú nyomaték, a bal oldala húzott, ha pedig a támasz felől nézzük, akkor a plusz az azt jelenti, hogy óramutató járásával ellentétes, tehát az egy ilyen irányú nyomaték, és ez szintén azt adja, hogy a rúdnak a bal oldala húzott. Most, hogy tudjuk, a megtámasztott tartónál a nyomatékok nagyságát és irányát, ki tudjuk számolni a T0 támaszerőt. Ez pedig nem máshogy, mint... először meghatározzuk a nyomatékábrát. Gyorsan. Itt van a kis tartónk. És akkor ebből már tudjuk, hogy itt ez az M fix. Itt tudjuk, hogy a bal oldala húzott a rúdnak, tehát ide is rajzolhatjuk a 20,25 kN nagyságú erőnket. Itt megnézzük, hogy fent itt szintén a bal oldala húzott a rúdnak, és itt 7,5 kN nagyságú erő hat. Ezt egy megoszló teher terheli, tehát kapunk egy ilyen szép kis parabola ábrát. Utána, mivel itt a sarkon nem terheli plusz nyomaték, ezért a nyomaték itt átfordul a sarkon. Ez szintén 7,5 kN nagyságú, és ugye felülhúzott a rúd. Következőnél plusz 125, és itt megállapítottuk, hogy ez alulhúzottat jelent. Tehát itt ez plusz 2,125. Itt nincs megoszló terhünk, szóval ez egy sima lineáris nyomatékábra. Itt szintén átfordul a nyomaték a sarkon, tehát ez is plusz 2,125. És itt tudjuk, hogy annál a befogásnál mínusz 1,0625 nyomatékunk van, és ezt is egy lineáris nyomatékábrával kötjük össze. Ez kicsit csal, mert a 1,0625-öt ugyanakkorára rajzoltam, mint ezt, de itt ez a csomópont el fog tolódni. Újra is rajzolom inkább. Tehát ez itt szinte fele akkora, mint ez. És igen, így már egy helyesebb ábrát kaptunk. Nagyon jó, megvan a nyomatékábránk, most jön az, hogy szuperponálunk, hogy meghatározzuk ennél a támasznál a T0 támaszerőt. Szétrobbantjuk a kis tartónkat, és rápakoljuk
az eredeti terheket. Ugye ez azt jelenti, hogy van egy ilyen irányú, vagy egy ilyen rudunk, amire 12 kN per méteres megoszló terhünk hat. Van egy vízszintes rudunk, bár ez nem olyan izgalmas. És még egy függőleges rudunk, amin hát nincs nagyon külső teher. És akkor ezekre szépen felrakjuk a kiszámolt nyomatékainkat. Itt 20,25, itt 7,5, és ugye ez 12, a fenti rúdnál pedig 1,0625, és 2,125 pontosan. Amelyik rúdnál van külső erő is, ott a támaszerő az erőből származó megtámasztás és a nyomatékból származó megtámasztásnak az összege lesz. Tehát a lenti rúdnál itt először ki kell számolnunk, hogy a 12 kN/méterből itt fent ez a rúd, majd pedig ez a támasz mennyit fog felvenni. Hát mivel ez pont középen van, és ugye a nagysága 4x12, vagyis 48, ezért itt ő 24 kilonewtonnal fogja támasztani. Ez az, ami az erőből származik. A nyomatékból származót azt úgy számoljuk ki, hogy látjuk, hogy a 7,5 meg a 20,25 pont ellentétes irányú. Ez azt jelenti, hogy a 20,25-ből kivonjuk a 7,5-öt, ami 12,75, és itt egy 12,75 kN per méter nagyságú nyomatékkal kell ellentartani annak az erőnek. Ha ezt felírjuk ide lentre, ez itt a nullapontunk, akkor az 12,75 kN, az egyenlő, ez a keresett erő, jelöljük F-fel, szer a rút hossza, ami 4 méter, tehát 12,75-öt osztjuk 4-jel, tehát ez az F erőnk, ez 3,128, vagyis 3,1875 tízezred nagyságú, és ugyebár ahhoz, hogy ez a 12,75, ez a 20,25-ös nyomatékkal megegyező irányba akar forgatni, és ahhoz, hogy ezzel ellentartson, ennek az erőnek ilyen irányúnak kell lennie, tehát itt van egy 3,1875 kN nagyságú nyomaték. Következőnél ez a rúdunk teljesen terheletlen, rátérünk a felső rúdra, itt csak nyomatékból származó erőnk lesz, tehát itt is kiszámoljuk a nyomatékok eredőjét, ami, mivel itt ugyanabba az irányba forgatnak, itt ezért csak összeadjuk őket. Ami nem lesz más, mint 10 egész... Ahogy is. Ami nem lesz más, mint 3,1875 tízezred, és ez lesz egyenlő ugye a rút hossza, szor mondjuk az F2 erő, tehát ezt a 3,1875-öt osztom 4-jel, ami azt adja nekünk eredményül, hogy az F2 az 0,4
7,960. 7,97 pontosan. És mivel ez a 3,1875-ös nyomaték, ez is erre akarja forgatni a tartónkat, ezért ehhez egy ilyen jobbra mutató erő szükséges ennek az egyensúlyozásához, aminek ugye a nagysága 0,797 kN. Na most ahhoz, hogy megkapjuk ezt a T0 támaszerőt, itt van ez a T0, ahhoz ezt a három kiszámolt vízszintes erőt kell összeadni. Ugye ebből 2 jobbra mutat, egy pedig balra. Nekünk most ebben az esetben a jobbra a pozitív irányunk, tehát kiszámoljuk, hogy -24, meg 3,1875, meg 0,797, ebből kapjuk meg a T0-at, ami nem lesz más, mint -20,02 kN, és ugye ez balra mutat. Ez nagyon fontos lesz a későbbiekben. Következő lépés most, hogy tudjuk a T0-at, meg kell határoznunk az ellendített tartónál ugyanezt, merre lendítjük el a tartót, hát a T0-al ellentétes irányba, tehát jobbra. Itt lesz az ellendítés. Jaj. Ugye a T0 ellentétes irányba, tehát jobbra lendítjük el, ez pedig egy valamiféle ilyesmi tartóformát fog nekünk adni. Voilà, itt az ellentített keretünk. Ebből fogjuk meghatározni a nyomatékosztók azok ugyanazok, mint az első esetben, hiszen minden rúd ugyanúgy kétszer befogott, és a hosszuk sem változott az ellendítés közben, tehát a nyomatékosztóink megvannak, most már csak a nyomatékokat kell kitalálnunk. Azt itt ebben az esetben egy tetszőleges nyomatékot választhatunk, amit rárakunk. Mondjuk legyen az, hogy 10 kN/métert rakunk rá, és ebben az esetben meg kell határozni, hogy az egyes rudaknak melyik a húzott oldala, tehát milyen irányú a nyomaték. Itt fent ennek a rúdnak jellemzően a bal oldala nyúlik meg, tehát a bal oldal lesz a húzott, ezért a nyomatékunk, ha rúd irányból nézzük, erre hat. Ugye a vak is látja, hogy ez óramutató járásával ellentétes, és már rengeteget beszéltünk róla. Ha rúd irányból nézzük, akkor ez negatív nyomatékot jelent. Következő rúdnak a jobb oldala lesz a húzott. Ez egy ilyen irányú nyomatékot jelent, ami szintén -10. Lejjebb megyünk, itt is a jobb oldala húzott, viszont ez itt +10-et jelent, ennek pedig a bal oldala húzott, viszont ez szintén +10 kN/métert jelent. Most, hogy tudjuk a nyomatékokat, megcsinálhatjuk a crossolást. Elkezdhetjük. Felrajzoljuk a kis tartónkat.
ráírjuk a nyomatékosztókat. Majd felpakoljuk rá a kezdeti nyomatékokat. Itt plusz 10, ebben az esetben ez itt mínusz 10, itt a befogásnál is mínusz 10, és majd itt a befogásnál is plusz 10, ha ide jutunk. És akkor tetszőleges helyen itt választhatunk, hogy hol szeretnénk kezdeni a crossolást, mondjuk kezdjük itt a plusz 10-nél, ugye itt a nyomatékosztók arányában felvesz mindkét rúd 0, vagyis mínusz 5-öt, ezeknek a fele átmegy ide, tehát plusz 2, vagyis mínusz 2,5. Ezt a mínusz 5-ből kapja. Ha ezt összeadjuk a plusz 10-zel, akkor már mínusz 12,5-öt kell szétosztanunk, amit fele-fele arányban vesznek fel a rudak, tehát mindkettőn 6,25 és 6,25 kN lesz. Utána ennek a felét megkapja ez a rúd, ami plusz 3,125. Ezt osztjuk ketté, mínusz 1,5625 plusz, mínusz 1,5625. Ez itt zavar minket, lejjebb rajzolom. Ez is megkapja szintén ennek a felét, ami mínusz 78 század, ezt osztjuk ketté, plusz 0,39 század, plusz 0,39 század. Ennek átmegy szintén a fele ide, ami kerekítve plusz 0,2 tized. Ezt osztjuk ketté, mínusz 0,1 tized, mínusz 0,1 tized. Még ennek vigyük át a felét. Az nem lesz más, mint mínusz 0,5 század. És osztjuk ketté, ez mínusz 0,025, mínusz 0,025 ezred. Hát itt talán befejezhetjük a crossolást. Befejezzük, majd összegezzük az egyes rudaknál kapott nyomatékokat. Első rudunknál plusz 10, mínusz 5, mínusz 1,5625 tízezred, mínusz 0,1 tized, az 3,34 kN/métert jelent. Következőnél ugyanúgy mínusz 5, meg 3,125, mínusz 1,5625 tízezred, meg 0,2, mínusz 0,1 tized, az mínusz 3,34 század. Ugye itt a két rúdnak a nyomatékának összege 0, tehát ez valószínűleg jó. Itt is összeadjuk ezeket. Ez plusz 3,300 plusz 3,34 századot jelent, itt pedig mínusz 3,34 századot. Itt is látjuk, hogy a nyomatékok összege 0, tehát valószínűleg jó.
nincs más hátra, mint kiszámolni a befogásoknál ébredő nyomatékot. Az előbb letöröltem, hogy elférjek, de ezen a befogáson van egy plusz 10 kN nagyságú nyomaték, és következőnek megkapja a -5 felét, ami -2,5, megkapja a -1,5625 tízezret felét, ami kerekítve -0,78, megkapja a -0,1 felét, ami -0,05. Ezeket összegezzük, és megkapjuk, hogy ennél a támasznál egy plusz 6,67 század nagyságú nyomaték ébred. Itt fent is megcsináljuk ugyanezt. Ebben a befogásban is van egy -10 kN/méter nagyságú nyomaték, de ehhez még hozzájön a 6,25 fele, 25, a 0,39 fele, ami plusz 0,2, illetve a 0,25 ezret fele, ami 0,0125 tízezred. Ezeket összegezve megkapjuk, hogy itt van egy -6,66 század nagyságú nyomatékunk. Mindjárt kiemelem itt a nyomatékokat, hogy egyértelmű legyen. Tehát itt és végül pedig itt. Ezek a kiszámolt nyomatékaink. Sajnos erre a lapra már nem férek el, tehát nyitok egy újat. És akkor ezt úgy folytatjuk, hogy kiszámoljuk szuperponálással a T1-es támaszerőt. Azt még ezen az oldalon fogom csinálni, mégpedig úgy, hogy ezt ide feljebb tolom. Jaj, ide törölje nekem. Ja. Ezt kicsit arrébb. És itt alul még szuperponálok egyet. Tehát robbantott ábra, egy rúd, 2 rúd, de ez nem érdekes, 3 rúd, felpakoljuk rá a nyomatékokat, ami azt jelenti, hogy itt 3, plusz 3,34, itt 6,67, itt 6,66, itt pedig 3,34. Na most ugye itt nincs megoszló terhünk, tehát azt nem rakjuk rá, itt csak is kizárólag nyomatékból származó erőink lesznek. Itt az előbbihez hasonló módon összegezzük a nyomatékokat, itt a lenti rúdon mindkét nyomaték ugyanarra forgat, tehát ezeket összeadjuk, majd ezekből visszaszámoljuk az erőnk nagyságát, ami itt ahhoz a nyomaték ellensúlyozásához szükséges 2,5 kN jobbra mutató
támaszerőt jelent. A fenti rúdnál szintén ugyanarra mutatnak a nyomatékok, tehát szintén majd összegezzük őket, majd osztjuk a rúd hosszával, és ez szintén egy 2,5 kN-os támaszerőt jelent. Ha ezeket összeadjuk, akkor azt kapjuk, hogy a T0 az jobbra mutat, és 2x2,5, tehát pontosan 5 kN nagyságú lesz. Jaj, bocsánat, dehogy a T0, ez a T1-ünk. Tehát a T1 az 5 kN, ez az ellendített keretnél a megtámasztás nagysága és iránya. Most, hogy megvan a T0-unk, ami 20,2 és balra mutat, illetve a T1-ünk, ami 5, felírhatjuk az egyensúlyi egyenletünket, amiből majd meghatározzuk C-t. Azt már ideírom. Tehát az egyensúlyi egyenletünk azt jelenti, hogy T0 meg C szer T1 egyenlő 0. Ugye a T0-unk az 20 mínusz 20,02 kN volt, a C az, amit nem ismerünk, a T1-ünk pedig az előbb számoltuk ki, hogy 5 kN, és ez lesz egyenlő nullával. Rendezzük az egyenletet, beütjük a számológépbe, és megkapjuk, hogy a C az 4,4 ezred, tehát 4,4 ezred. Ezután pedig nincs más dolgunk, mint meghatározni a tartónak a nyomatékábráját. Hogy a segítség, ehhez először meghatározhatjuk a végleges nyomatékábrát, hiszen az ellendített nyomatékábrát, hiszen a végleges nyomatékábra az a fix és az ellendített keret nyomatékábrájának lesz az összege. Akkor azt még ide meghatározzuk. Ugyebár az ellendített keret nyomatékábráját úgy számoljuk ki, hogy nem csak vakon beírjuk az itt kiszámolt nyomatékokat a nyomatékábrára, hanem itt a tényleges ellendített nyomatékábrához minden egyes nyomatékot meg kell szorozni ezzel a C-vel, ahhoz, hogy helyes ábrát kapjunk. Ide felírom, hogy a C az 4,4 ezred, tehát ahhoz az itt fellépő nyomaték az nem 6,67 század, amit itt kiszámoltunk, hanem 6,67 századszor 4,4 ezred, ami pedig 26,7 kN-métert jelent. Következőnél szintén itt nekünk nem 3,34 század nyomatékunk lesz, hanem 3,34 század szor 4,4 ezred, ami 13,37 kN-méter. Ez pedig a tartónknak az alján okoz húzást. Itt az előjeleket szintén úgy kell megállapítani, ahogy azt az előbb elmondtam. Itt ugye ez ha plusz 3,34-ünk van, az a rúd irányából van nézve, tehát ott a plusz az óramutató járásával megegyező,
Tehát itt az alsó oldala lesz húzott a rúdnak, a mínusz pedig óramutató járásával ellentétes, tehát itt szintén az alsó oldala lesz a húzott a rúdnak, ezért rajzoljuk a nyomatékábránkat alulra. És ez pedig, mivel itt nem megoszló terhünk van, hanem ezért valami lineáris nyomatékábrát fogunk kapni. És ugye itt az előbb kiszámoltuk, hogy 3,34 századszor a C, ami 4,4 ezred, az 13,37 kilonewton-métert fog adni nekünk. Ezt pedig rossz helyre írtam. Legyen itt. Itt a sarkon átfordul a nyomatékunk, hiszen nincs koncentrált nyomaték a sarkon, és erre a rúdra több erő nem hat, tehát itt egy konstans ábránk lesz, ami szintén 13,37 kN nagyságú nyomatékot jelent. Itt a nyomaték megint átfordul a sarkon, így megint 13,37 kN nagyságú lesz, majd pedig már csak felül a támasznál kell kiszámolnunk. Itt szintén nem mínusz 6,6 század lesz, hanem 6,66 századszor a C, ami 4,4 ezred, ami pedig érdekes módon szintén 13,37 kN-métert jelent. Most, hogy megvan az ellentlő és a fix nyomatékábránk, nincs más dolgunk, mint ezt a két ábrát összegezni, hogy megkapjuk a végleges nyomatékábránkat, hogy ez könnyebben menjen a másik lapon. Átmásolom ezeket a nyomatékábrákat. Tehát a végleges nyomatékábrát ennek a kettőnek az összegeként fogjuk megkapni. Így hát. Tartó. Jaj. A támasznál lévő nyomaték nagysága tehát nem lesz más, mint a 20,25, illetve a 20,7 kN-méter összege, ami pedig 46,7 kN-métert jelent. Jaj, valamit elszámoltam. Bocsánat, ezt rosszul számoltam, vagyis itt rosszul néztem. Ez 26,7, igen. Nagyon csúnyán írok, és igen, ez 26,7-et jelent, tehát úgy lesz 46,7. Igen. Utána kiszámoljuk itt ennél a csomópontnál a nyomatékot, ami pedig 7,5 kN, meg 13,37 kN, de mivel látjuk, hogy ez a két nyomaték a tartónak a két oldalán van, vagyis a rúd két ellentétes oldalán, tehát ezeket számértékileg kivonni kell egymásból, tehát 13,37-ből 7,5, az pedig nem lesz más, mint 5,87, és ugye a jobb oldalon lesz húzott, és ezt összekötjük egy ilyen parabolaszerű dologgal. Így. Itt kiszámolhatjuk a
Kiszámolhatjuk ennél az esetben a max nyomatékot, ami valahol itt lesz. Ezt úgy számoljuk ki, hogy van ez a parabolánk, és annak kiszámoljuk a legnagyobb értékét, ami ugyebár a rúdra merőlegesen ható erő, tehát ez az erő nagysága, legyen ez F, ez a nyíróerő, tehát inkább V-vel jelöljük, ez a nyíróerőnek a négyzete per 2-ször a megoszló erő nagysága, ami ugye esetünkben 12. Itt a nyíróerőt azt szintén szuperponálással számolhatjuk ki. Ez most itt nekünk 10,8 lesz, tehát 10,8 a négyzeten per 2 ször 12. Ez, bocsánat, ez csak a parabola. Majd utána jön, hogy ez a parabola ugye 5,87 kN/méterrel el van csúsztatva lefele, tehát ehhez még hozzá kell adni az 5,87-et, tehát a tényleges M-maxunk az 10,8 a másodikon, szor 2 szor 12, meg 5,87, ami pedig 10,73 kN/métert fog nekünk adni. Ez fog ébredni itt. Folytatjuk a nyomatékábra rajzolásunkat. Itt ugyebár már tudjuk, hogy átfordul a nyomaték a sarkon. Jaj. És összeadva az ellendített és a fix keret nyomatékábráját azt kapjuk, hogy ez egy lineáris, ám de nem konstans ábra. Kicsit nagyobb meredekséggel, mondjuk így. És itt ugye 5,87 kN/méter, a másik helyen pedig 2,125-nek és a 13,37 az összege, ami pedig nem lesz más, mint 15,47 kN/méter. Itt ez a nyomaték szintén átfordul, mivel ez egy terheletlen csomópont, és a támasznál kiszámolhatjuk a nyomatékot, ami 1,625 meg 13,37 az összege. Ami valahogy jaj, itt ezt elszámoltam, bocsánat. Ez itt nagyon nem 13,37, hanem ugyebár ezt az előbb elmondtam, 6,66 szor 4,04 ezred, ami nem 13,37, hanem 26,66 kN/méter, és akkor, hogyha ehhez adjuk hozzá
az 1,0625-öt, akkor kijön, hogy 27,73 kN/méter. És kész is van a nyomatékábránk, amit a feladat kért. Ennyi lett volna. Köszönöm, hogy meghallgattátok, remélem segített. Jaj, még egy dolgot kell csinálnunk, az pedig nem más, mint az ellenőrzés. Azt egy egyszerű robbantott ábrával tehetjük meg. Felrajzoljuk a kiszámolt nyomatékainkat. Felrakjuk a tártóra. Ide rárakjuk a kis megoszlótárhünket, ami 12. Nyomatékunk 5,87. 27,73. 15,47. És akkor itt ugye tudjuk, hogy 12x4 az 48, tehát itt 24, majd pedig ez az erőből származó, tudjuk, hogy itt a nyomatékból származó az 13,2, itt erre van a 13,2, és ha itt emeletileg bármelyik csomópontra felírhatjuk a nyomatéki egyenletet, azt kell kapnunk, hogy ez a rúdrész egyensúlyban van. Ebből kiszámolhatjuk, hogy itt a normál erő a középső rúdban az 10,8, tehát erre a rúdra is hat 10,8, és akkor emeletileg, hogyha felírjuk mondjuk erre a pontra a nyomatéki egyenletünket, akkor azt kapjuk, hogy ez a rúd is egyensúlyban van. Na, most már tényleg vége. Ennyi lett volna ellenülő keret. Remélem, hogy segített. Sziasztok!